János 11. rész, első verstől, volt pedig egy beteg Lázár Betániából, Máriának és az ő testvérének, Mártának falujából. Nem tudom, hogy mennyire tudjátok, de Betánia, hogyha Jeruzsálemben vagyok, és ott vagyok a siratófal közelében, akkor kelet felé az Olajfák hegyére nézek, és az Olajfák másik oldalán van Betánia. Az a Mária volt pedig az, akinek a testvére Lázár beteg volt, aki megkente az urat kenettel, és a hajával törölte meg annak lábait. Jöttek azért a testvérek ő hozzá, mondván, Uram, íme, akit szeretsz, beteg. Hát ez eléggé ugyanaz, amit mi általában csinálunk, hogyha valaki beteg, akkor az Úrhoz fordulunk azzal, hogy valaki beteg. Vagy én magam, vagy valaki a közelembe, a családba, vagy a gyülekezetbe beteg. És a 4. versben már rögtön látjuk azt, hogy az Úr Jézus egészen másképp néz a betegségre, mint mi. Aki általában megbetegszik, akkor az mindjárt azt keresi, hogy hogyan tudjon meggyógyulni. Van kivétel, majd ezt mindjárt elmondom, Jézus pedig, amikor ezt hallotta, mondta, ez a betegség nem halálos. Tehát nem gond, hanem az Isten dicsőségére való, hogy dicsőítessék általa az Istennek fia. Néha lehet találkozni beteg emberekkel, és én már beszéltem ilyenekkel, hogy mondtam, hogy van egy lehetőség meggyógyulni, és megijedtek. Mert valamilyen betegségből kifolyólag már nem is tudnak dolgozni, a biztosító vagy valamilyen segély által tartják fönt az életüket egyáltalán, és hogyha én azt mondom nekik, hogy meg akarnak-e gyógyulni, mint ahogy az Úr Jézus is egyet ugye az evangéliumban így kérdezett, hogy akarsz-e meggyógyulni. A legtöbb ember erre rögtön rávágna, hogy hát persze, és az is meg akar gyógyulni, de vannak, akik azt mondják, hogy nem. Mert akkor elvesztik a biztosítótól kapott támogatást, és nem látják azt, hogy ha most meggyógyulnak, akkor miből fognak élni. Tehát van, aki ténylegesen nem akar meggyógyulni. Tehát ez a kérdés, hogy akarsz-e meggyógyulni, ez nem egy költői kérdés volt az Úrtól, hanem egy nagyon is reális kérdés. Mert ha valaki nem akar meggyógyulni, annak hiába hirdeted a gyógyulást Jézus Krisztus által. Nem veszi be, mert nincs érdekébe a dolog. Lehetnek más szituációk is, de ez egy olyan, amit ha jól emlékszem, már többször is megéltem. Egyszer emlékszem, Münchenben megkérdeztem egy vakot, hogy, és az hívő volt, hogy akar-e meggyógyulni, tehát látni akar-e. És ő azt mondta, hogy nem, ő ezt a világot nem akarja látni, amit legelőször látni akar, az az Úr Jézus maga. Erre nincs mit mondani, ez így van, ő ezt így elhatározta, és nem föltétlenül így kellene lenni, de én értem, hogy miért mondja ezt. Ő nem látja a világot, de tudja, hogy mennyi kasz, mennyi mocsok, mennyi istentelenség, mennyi bűn van itt, és ezt nem akarja látni. Rendben. Akkor kívánom, hogy majd, ha az Úrhoz megy, akkor tényleg őt lássa legelőször. Tehát nem mindenki akar igazából meggyógyulni, de itt az Úr Jézus még valami egészen másról beszél. Tehát őt nem lepi meg se a betegség, se az, hogy micsoda betegség, hanem rögtön tudja azt is, hogy ez a betegség nem halálos. Ez el fog múlni, az illető meg fog gyógyulni, és a legfontosabb dolog az, hogy itt egy betegségről van szó, ami által Isten lesz megdicsőítve. És hogy Isten fia által dicsőítessék. És ezért lett ez az ember beteg. Itt olyan emberekről van szó, akikről az 5. vers azt mondja, hogy szerette pedig Jézus Mártát, és annak nőtestvérét, Máriát, és Lázárt. Érdekes módon Mária itt nincs is néven nevezve, a 2. versben ott van, de itt nem. Itt az ő személye igazából eltűnik, csak mint nőtestvért nevezi meg az írás. Ő az, aki legkevésbé áll a fény központjába. Mikor azért hallotta, hogy beteg, akkor 2 napig maradt azon a helyen, ahol volt. Tehát az Úr Jézusnak semmi sietségre nincs szüksége, ő pontosan tudja, hogy mi történik. Ő már megmondta azt, hogy ez a betegség nem halálos, viszont még nincs itt az ideje annak, hogy ő oda menjen. És mindjárt megnézzük, hogy miért. A feltámadásról van itt szó,
és ezért nagyon fontos ezt látni, és akkor megértjük azt is, hogy az Úr Jézus is miért volt 3 nap és 3 éjjel, illetve 3 éjjel és 3 nap a sírban. Ezután mondta tanítványainak, menjünk ismét Júdeába. Senki nem érti igazából, hogy mit beszél az Úr, és hogy miért cselekszik így. Mondták neki a tanítványok, Mester, most akartak téged megkövezni a Júdeabeliek, és újra oda mész. Nem értik, hogy mi történik, és hogy az Úr mit csinál. És sokszor mi is így vagyunk hívők, hogy egyszerűen nem látjuk, hogy miről van szó, nem értjük. Az Úr Jézus olyan oldalát látjuk, ami nem egyezik az elképzelésünkkel. Nem fogjuk föl, nem ismerjük. Az Úr nagyon pontosan tudja, hogy mit kell tenni, és mikor, és ezért azt feleli Jézus, hogy avagy nem 12 órája van-e a napnak, és ha valaki nappal jár, nem botlik meg, mert látja a világnak világosságát. Tehát először is egy napnak 12 órája van, ezt még Izraelbe se tartják így be a mai időben, különben nálunk most a napnak a hossza az 3 perccel kevesebb 10 óránál, Izraelben majdnem 11 óra hossza, 2 perc hiány, 11. Tehát nálunk 10 van most, náluk meg 11. A nyári időben fordítva van, nálunk hosszabb a nap, és náluk rövidebb. Mert ugye a nap az vándorol az egyenlítő felé, és azon túlmegy. És ezáltal ott több a fény, itt kevesebb. De a bibliai nap és a bibliai éjszaka az 12 órából áll. Ezért bizonyos dolgoknál, mikor a Biblia azt mondja, hogy a nap 3. órája volt, vagy 6. órája, vagy a 9. órája, akkor ez szerint kell értelmeznünk a dolgot. Tehát, hogyha 3. óra, az azt jelenti, hogy reggel 9 óra. Mert 6-kor kezdődik a nap. Vannak ilyen részek úgy az evangéliumban, mint az apostolok cselekedeteiben, és ezt így kell érteni, tehát így kell számolni. Mindig 6-tól 18 óráig az a nap, és 18 órától 6 óráig az az éjszaka. És akkor tudjuk azt, hogyha a Biblia valamelyik órát mondja a napnak, vagy az éjszakának, akkor pontosan tudhatjuk, hogy a mi rendszerünk szerint hány óra volt. Fontos a kijelentés, amit az Úr Jézus itt hozzátesz, ha valaki nappal jár, nem botlik meg, mert látja a világnak világosságát. A világ világossága az nem a nap. Az kezdettől fogva nem a nap. Mikor Isten a világosságot teremtette, akkor a nap sehol se volt. A világosságot hanyadik napon teremtette az Úr? Az első napon. És mikor teremtette a napot? A 4. nap. Tehát a világosság sokkal hamarabb volt, mint a nap, vagy a hold, vagy a csillagok. Mikor teremtette a növényeket? 3. nap, ugye? Tehát a növényeket teremtette Isten, akkor még nem volt nap. De fény az volt. És honnan volt a fény? Az Úr Jézus ott van, mint fény. Azt hiszem, hogy már beszéltünk róla, de elfelejtettétek. Az első vers. Az első vers az Jézus maga. Elmondom röviden, jó? Figyeltek? Olvassa fel valaki az első verset. Ebben teremti Isten mennyet és a földet. Oké, hány szóból áll a szöveg? 7? Igen. Akkor az pontosan úgy van, mint a Héberben. Tehát az eredeti szöveg is 7 szóból áll, és a középső szó, tehát a 4., az a Héberben et, ami azt jelenti, hogy az az első és az utolsó betű, ami ugyanaz, mint a görögben az alfa és az omega. A 7 szó az képviseli a menorának a 7 ágát. Középső az az et, és azt mondja az Úr Jézus magáról, hogy az én vagyok. Én vagyok az alfa és az omega, héberül én vagyok az alef és a tav. És pontosan ez a középső szó, a 4. héberül. És a középső ága a menorának szolgának is neveztetik, mert azt gyújtják meg először, és azzal a gyertyával, vagy illetve akkor olaj volt, azzal gyújtják meg a többi 6-ot. És az Úr Jézus neve is a szolga, az Úr szolgája.
Tehát az első mondat az képviseli a menorát, ez a jelképe Izraelnek is, nem a Dávid csillag, ami a zászló közepén található, hanem az államnak a jele az a menora. Ez sokkal fontosabb, mint a Dávid csillag. A menora nélkül nincs fény a templomba. Annak állandóan égni kell. Így az ige bemutatja azt, hogy az Úr Jézus már ott van az első mondatban, ő a közepe az egésznek, ő a szolga, a messiás, mint a világ világossága, őtőle van a fény, ő a fény. A Jelenések könyvében azt olvassuk, hogy mikor ott leszünk nála, akkor az Isten templomában ott nincsen világítóeszköz. A világosság az mindig az Úr Jézus, az mindig a messiás, az mindig Isten báránya, ő általa van világosságunk. Kezdettől fogva egészen a végéig az Istentől való fény az mindig a messiás, az Úr Jézus. Isten báránya. Tehát Isten valódi templomába így bennünk is, mert a mi testünk Isten temploma, az egyetlen isteni fény, ami létezik, az, ha a bárány bennünk van. Ezért fontos az, hogy ennünk kell az ő húsát, és innunk kell az ő vérét. És ezért mondja az Úr Jézus, hogy ha ezt nem tesszük, akkor nincs bennünk élet. És itt most látjuk azt is, hogy nincs bennünk fény. És nézzük csak meg a következő verset, a 10. János 11. De aki éjjel jár, megbotlik, és itt már nem azt mondja, hogy azért, mert nem látja a világ világosságot, hanem azt mondja, hogy mert nincsen abban világosság. Nem külső világosság nincs, hanem belső világosság nincs. Ő benne nincs világosság, és ezért jár éjjel. Ő a sötétségben van. Hiába van napfény, akkor is éjjel jár, mert nincs ő benne világosság. És aztán Jézus ezt mondja, Lázár, a mi barátunk elaludt, de elmegyek, hogy felköltsem őt. És itt látjuk azt is, hogy az Úr Jézus nagyon megválogatja azt, hogy milyen szót használ. Ő nem azt mondja, hogy Lázár meghalt, hiszen már az előbb azt mondta, hogy ez a betegség nem halálos. És ezért azt mondja, hogy Lázár az elaludt. De a haláláról beszél. És így beszél mindenkiről, aki az övé. Mi elalszunk, mi nem halunk meg, mi elalszunk. És ez hatalmas különbség. Ez ugyanolyan nagy különbség, mint hogy az egyik látja a világ világosságát, és a másikban meg semmi világosság nincs. Jézus nem beszél arról, hogy aki az övé, az meghal, hanem az elalszik. És azt mondja, hogy de elmegyek, hogy felköltsem őt. Természetesen a tanítványai egyáltalán nem értik, és emberileg gondolkodnak csak, nem ismerik az Úr útjait, ők tanítványok. Ők most tanulják ezeket a dolgokat, és ezért azt mondják, hogy Uram, ha elaludt, meggyógyul. Ez az általános tapasztalat, hogyha egy valaki nagyon beteg, az általában nem tud aludni, és hogyha el tud aludni, akkor az egy jele annak, hogy jobbulás kezdődött el. Tehát ezt várják el a tanítványok is, pedig Jézus annak haláláról beszélt. De ők azt hitték, hogy álomnak alvásáról szól. Tehát egyáltalán nem értik, hogy miről beszél az Úr. Jézus ezt nem akarja kimondani, hogy halál, mert ez a betegség nem halálra szól. És csak azt mondja, hogy elaludt, de ezt a tanítványainak mégis meg kell mondani, nem? Én arról beszélek, hogy meghalt. Tehát ekkor azért nyilván mondta nekik Jézus, Lázár meghalt. De ez nem az az út, ahogyan az Úr beszél az övéiről. Ő nem mondja azt, hogy mi meghalunk, hanem elalszunk. Ezt megtaláljuk Pál apostol írásaiban is, elalvásról beszél, akkor, hogyha van, aki megérti. De látjuk itt a tanítványok csak most tanulják ezt. És aztán még egy fontos dolgot mond az Úr, és örülök, hogy nem voltam ott, ti érettetek, hogy higgyetek. Tehát itt már az Úr Jézus mutatja azt, hogy ez az egész történet azért van, és azért nem volt ő ott, és ezért marad még 2 napot is távol, miután tudomást szerzett ő is, meg a tanítványok is a dologról. Ennek mindnek az a célja, hogy a tanítványok higgyenek.
és azáltal dicsőítik meg Isten, és Isten fia is. És aztán azt mondja, de menjünk el ő hozzá. Mondta azért Tamás, úgy néz ki, mintha Tamásban lett volna a legkevesebb hit, mert mindig problémái vannak, aki kettősnek mondatik az ő tanítványtársainak, menjünk el mi is, hogy meghalljunk vele. Abszolút emberileg gondolkodik itt mindegyik, és nem értik az egészet, és mivel látta már Tamás azt, hogy az Úr Jézust meg akarták kövezni, akkor jó, mi szeretjük őt, mi nem értjük ezt az egészet, de menjünk vele, meghalunk vele. Ez minden, amit ő lát. Hát igazából ő benne sincs még igazi világosság. És látjuk azt, hogy Péternek is egész a végén azt mondja az Úr Jézus, hogy ha majd megtérsz, akkor erősítsd a testvéreidet. Ezek nincsenek megtérve. Mert látjuk a föltámadásnál azt is, hogy a 11-ből, a 12. ugye felakasztotta magát, a 11-ből többen, hogy ez most mit jelent, azt rátok bízom, többen kételkedtek. 11-ből többen az hány? Nem tudom. Számoljátok ki. De nekem ez azt mutatja, hogy igazából senki nem értette, hogy mi történik. Tehát Tamás, oké, menjünk el mi is, hogy meghalljunk vele. Tovább nem jutott. Elmenvén azért Jézus úgy találta, hogy az már 4 napja sírban volt. Na ez egy fontos dolog. A zsidó hit szerint 3 nap után hagyja el a szellem a testet. És csak attól kezdve igazából halott. Most ez egy nagyon érdekes dolog, mert egyrészt ezt így tartják, mégis most is Izraelben, ha valaki meghal, akkor általában ugyanazon a napon már eltemetik. De az Úr Jézus nem maradt volna 2 napig el, hanem már akkor ide jött volna, akkor csak 2 napja lett volna a sírba. És ha akkor támasztotta volna föl, akkor minden zsidó azt mondta volna, hogy ez mással is megtörténik. Abban semmi különös nem lett volna. A 4. napon az már különleges, mert 4. napon már senki nem jön vissza a halálból. Az első 3 nap alatt a zsidók nem csodálkoztak volna a dolgon. Úgyhogy az Úr Jézus ezt nagyon pontosan teszi, tehát a 4. napon kellett oda jutnia, hogy a zsidók ne tudják azt mondani, hogy ez semmi különös. Betánia pedig közel volt Jeruzsálemhez, mintegy 15 futamnyira. És az zsidók közül sokan mentek Mártához és Máriához, hogy vigasztalják őket az ő testvérük felől. Általában, hogy mi is hallunk valakiről, hogy meghalt, még ha egy hívő testvér is, rögtön azzal kezdjük, hogy vigasztaljuk. Most én elmondok erről egy történetet. Egy testvért elhívtak egy halálán levő beteghez, hogy imádkozzon vele, és ő azt gondolta, hogy jó lenne, hogy jönne valaki, aki tud imádkozni velem, és elhívott egy testvért, aki arról volt ismeretes, hogyha az elkezdett imádkozni, akkor az körülimádkozta a világot, úgy beleimádkozta magát a dolgokba, és oda mentek, és az illető már a halálán volt, és azért mentek oda, hogy az Úr meggyógyítsa, hogy ne halljon meg, és meggyógyítsa a betegségéből is, és átadta ennek a testvérnek, hogy kezdjen ő imádkozni, és az ő szokása szerint rögtön elkezdett az egész világon keresztül imádkozni magát, és arra a pontra jutott, hogy Uram, vigasztald meg a hozzátartozókat, hogyha majd meghal ez a testvér. Hát erre a másik már nem tudta mit csinálni, és úgy belsőleg úgy kiáltotta az Úrhoz, hogy Uram, állíts meg, állíts meg! Nem ezért jöttünk, nem ez a cél. Nem erről van szó, hogy most csak vigasztaljunk. Mint itt is látjuk, hogy ott vannak a zsidók, és azért vannak ott, hogy vigasztalják a 2 fiatalasszonyt a testvérük miatt, hogy az meghalt, de nem fogják föl, hogy miről van szó, hanem emberileg gondolkodnak csak. És mikor ez a testvér is aztán így az Úrhoz kiáltott, hogy állítsd meg ezt a testvért az imába, állítsd meg, és az tényleg abba hagyta. Pedig azt ő nem hallotta, mert nem hangosan imádkozott a másik, hanem csak az Úrhoz kiáltott, hogy állítsd meg. És aztán tényleg az Úr megállította, és akkor ő imádkozott, és a vége az lett, hogy az ember fölkelt az ágyból, és teljesen egészséges volt. Ezt azért mondom el, mert sokszor mi is így imádkozunk.
hogy minden, ami az eszünkbe jut, mind, amit mi jónak tartunk, mindent mondunk, csak azt nem, amit kellene. Tehát nem csak az álmokat kell megvizsgálni. Ezeket a dolgokat most azért részletezem egyrészt ennyire, mert remélem, hogy ebből látjátok azt, hogy az igében mindennek megvan a jelentősége. A szöveg, minden, ami történik, ezek nem véletlenek. Minden pontosan Isten akarata szerint történik. Én most gondolok arra, hogy mikor Svájcba bemutattam az igéből, hogy mi a holokausznak a lényege, akkor a pásztor felesége később nekem azt mondta, hogy mikor te ezt nekünk bemutattad, abból én akkor értettem meg először igazán, hogy Isten mindig pontosan azt teszi, amit megmondott. És ezt akkor értettem meg, mikor látta azt, hogy az ige mit mond a holokausztról. Itt is most azért fontos ezeket a dolgokat átvennünk, hogy lássuk azt, hogy ez nagyon pontosan Isten akarata szerint, az ő előre megmondott igéi szerint történnek, és mindennek jelentősége van. Ez nem véletlen az, hogy Jézus 2 napot elmarad, és nem megy oda rögtön. Ez, hogy a zsidók itt vigasztalják őket. Látjuk, emberileg szeretik őket, és ezért gondjukat viselik az ilyen állapotban, és vigasztalják őket, de igazából nem erről van szó, de ez az, amit egy ember tenni tud. Márta azért, amint hallotta, hogy Jézus jön, elébe ment, és én erre azt szoktam mondani, hogy mi is ezt tesszük általában. Ha észrevesszük, hogy az Úr Jézus közeledik, akkor rohanunk oda, de Mária ezt nem teszi. Otthon marad és otthon ül. Itt mindig kell figyelnünk Máriára, mert ő cselekszik helyesen. Ő benne van világosság, és ő benne van hit. Akkor azonnal rohanunk, hogy valamit rendbe hozzunk, valamit tennünk kell, ez mindig annak a jele, hogy nincs bizalmunk Istenhez. Mária nyugodtan otthon marad, ő nem szalad Jézus elé, de Márta oda szalad Jézushoz, és azt mondja, hogy Uram, ha itt lettél volna, nem halt volna meg a testvérem. Ez egy jó megvallásnak tűnik, de az Úr Jézus ezen átlát. Ő tudja, hogy mi a háttér. Mártának van ez a hite, hogyha az Úr Jézus ott lett volna, akkor a testvére nem halt volna meg. És aztán még hozzáteszi, de most is tudom, hogy amit csak kérsz az Istentől, megadja neked az Isten. Ez is nagyon jó. És erre az Úr Jézus válaszol is. Azt mondja, hogy feltámad a te testvéred. És most kezdődik el a probléma. Mondta neki Márta, tudom, hogy feltámad a feltámadáskor az utolsó napon. Tehát Mártának van egy bizonyos hite a feltámadásban, de majd valamikor az idők végén. Ez nem változtat a mai helyzetünkön. Ez egy jó reménység, ez nagyon jó, hogyha ez van, de annak a feltámadásnak a mai állapotunkhoz semmi köze. És ezt Márta már nem látja. Erre nincs világossága. És ezért az Úr Jézus ezen munkálkodik, hogy ezt rendbe hozza, és azt mondja, hogy mondta neki Jézus, én vagyok a feltámadás és az élet. Majd az utolsó napon is ő, de most itt, ebben a pillanatban, ebben a helyzetben, én itt vagyok, én vagyok a feltámadás és az élet. Aki hisz én bennem, ha meghal is él. És aki csak él és hisz én bennem, soha meg nem hal. És itt már kihívja Mártát azzal a kérdéssel, hogy hiszed-e ezt? Nem azt, amit eddig mondtál, az mind jó, rendben van, de az nem elég. Most én itt, ebben a helyzetben, ebben a pillanatban itt vagyok, én vagyok a feltámadás és az élet, én beszélek hozzád, és a kérdés az, hogy hiszel-e nekem. Hiszed-e ezt, nem más dolgokat, amik rendben vannak, de erről van szó, ez a szükséges dolog. Hiszed-e ezt? És akkor ebből sajnos csak egy teológiai beszélgetés lesz. Mondta neki, igen, Uram, én hiszem, hogy te vagy a Krisztus, az Istennek fia, aki e világra jött. Ez is jó, rendben van. És amint ezeket mondta, elment, és ez egy jele annak, hogy ezt ő már nem bírta ki. Egy ember, aki nem született újjá, annak ezek a dolgok nagyon nehezére esnek. És konfrontálva van olyan dolgokkal, ami megijeszt, amivel nem tud mit kezdeni. Mert mindaz, amit mond, az jó,
Csak nem erre van most szükség. Amire viszont szükség lenne, az nincs. Ezért erre a kérdésre, hogy hiszed-e ezt, válaszolnia kell. Tehát elmegy. Már nem bírja ki, egyszerűen elmegy. Az előbb azt láttuk, hogy odaszalad Jézushoz. Most viszont otthagyja, elmegy. Ez neki túl sok. És titkon szólította az ő testvérét Máriát, mondván, a mester itt van, és hív téged. Nos, nem tudunk semmit arról, hogy ezt tényleg Jézus tette volna. Gondolom, hogy Márta már nem is tudta, hogy mit csináljon. Ő már nem akart oda menni, menjen a Mária. És akkor azt mondja neki, hogy a mester hív téged. És erre már Mária reagál. Aha, hogyha a mester hív engem, akkor rögtön megyek. Ő nem rohant oda először, hanem megvárta, hogy az Úr hívja. Ha ez nem is igaz itt most, de erről van szó. Mihely ezt hallotta, felkelt hamar és hozzáment. Jézus pedig nem ment még be a faluba, hanem azon a helyen volt, ahova Márta elébe ment. Tehát pontosan ugyanazon a helyen vagyunk, és a zsidók azért, akik ővele otthon voltak és vigasztalták őt, látván, hogy Mária hamar felkel és kiment, utána mentek, ezt mondván, a sírhoz megy, hogy ott sírjon. Tehát látjuk, hogy az egész zsidóság, aki ott jelen van, az mind csak földi módon és emberileg gondolkodik. Abszolút semmi látásuk nincs arra, hogy itt mi történik. Mária azért, amint odaért, ahol Jézus volt, meglátván őt, az ő lábaihoz esett, ez már egy különbség. Mikor Márta megérkezik Jézushoz, ő ezt nem teszi. Elkezd rögtön beszélni. De itt Mária az ő lábaihoz esett. Mária azzal kezdi, hogy imádja őt. Amit mond, az szóról szóra ugyanaz, amit Márta mondott. Uram, ha itt lettél volna, nem halt volna meg az én testvérem. A két fiatal asszony ugyanazt mondja Jézusnak, szóról szóra, de Jézus egészen másképp bánik a kettővel. Mártával szükséges volt egy teológiai, majdnem azt mondanám, hogy csetepate, tehát itt volt egy konfrontáció, de itt Máriánál egészen másképp reagál a dolgokra Jézus. Jézus azért, amint látta, hogy az sír, és sírnak a vele jött zsidók is, elbúsult szellemében, és igen megrendült. És mondta, hova helyeztétek őt? Mondták neki, Uram, gyere és lásd meg. Könnyekre fakadt Jézus. Na ezen el lehet gondolkodni, hogy miért. Miért sír Jézus itt? Hiszen ő tudja, hogy Lázár csak elaludt. Neki nincs gondja ezzel. Ő tudja azt, hogy ez a betegség nem halálra való volt, és ha Lázár meg is halt, föl fog támadni, hiszen ő ott van, mint a feltámadás. Tehát ő nem a történet miatt sír. Nincs odaírva, hogy miért, de elgondolkodhatok rajta. Én valószínűleg tartom, hogy ő látja az emberek elveszettségét itt. Semmiük nincs. Semmi erejük nincs, amire itt most szükség lenne. Semmiük, abszolút semmiük nincs, senkik, és ő miattuk sír. Nem Lázár halála miatt, azért nincs oka sírni, de az emberek állapotán azon már van miért sírni. Még akkor is, hogyha az Úr Jézus szereti őket, még akkor is, hogyha hisznek ő benne. Az állapotuk még nagyon rossz. Mondták azért a zsidók, íme mennyire szerette őt. Tehát a zsidók is felismerik, ők azt gondolják, hogy annyira szerette Lázárt, hogy most ő azért sír. Nem hiszem, hogy ez azért volt. Mert erre nincs szüksége az Úr Jézusnak. Némelyek pedig mondták közülük, nem megtehette volna ez, aki a vaknak szemét felnyitotta, hogy ez ne halljon meg. Most jönnek az elképzelések. Még mindig ott tartunk, hogy senki nem érti, hogy mi történik itt egyáltalán. Jézus pedig újra felindulva magában odament a sírhoz, az pedig egy üreg volt, és kő feküdt rajta. Én gondolom, hogy ez a fordítás itt nem fedi az igazságot. Az igaz, hogy sziklákba vájtak, mint ahogy itt mondja, egy üreg, de nem tettek rá követ, hanem elébe gurítottak egy követ. És az lehetett 2 méter magas, és akár 30-40 centi széles, borzasztóan nehéz kő.
Úgyhogy a feltámadásnál, mikor az asszonyok odaérnek a sírhoz, akkor azt kérdezik egymást, hogy ki fogja elgördíteni a követ. Mert az nem egyszerű dolog. Ahhoz tényleg erőre van szükség. Csak az asszonyok voltak ott. Az úgy néz ki, mint egy nagy malomkő. És a kőbe, a sziklában, meg ott a sír bejáratánál kivéstek egy olyan részt, ami mint egy sín szolgált ennek a kőnek, hogy az ott benne maradjon, és így tudták elgördíteni és vissza. De a kő annyira nehéz volt, hogy az asszonyok azt kérdezték, hogy ki fogja ezt megtenni. Mi ezt nem tudjuk. Tehát jól le volt zárva a sír, és mondta Jézus, vegyétek el a követ. Na, elvenni nem lehet, azt el kell gurítani. Nincs ember, aki azt el tudja venni. Mondta neki a meghaltnak nőtestvére Márta, és itt megint látjuk, hogy Mártában nincs itt világosság, és semmit nem fog fel az egészből. Uram, immár szaga van, hiszen negyednapos. Tehát megint csak a természetes dolgokra néz, a látható dolgokra, és negyednapos, ami azt jelenti, hogy már kezd szétesni a test. Tehát negyednapos, itt már a zsidók hite szerint sincs olyan, aki föl tud támadni, mert itt már kezd szétbomlani a test. És az Úr Jézus még mindig azon munkálkodik, hogy ezt az asszonyt hitre vezesse. Mondta neki Jézus, nem mondtam-e neked, hogyha hiszel, meglátod majd az Istennek dicsőségét. Tehát az Úr Jézus igazából vonja Mártát, hogy vége olyan állapotba kerüljön, hogy megértse, hogy miről van szó, és hite legyen. Nem látunk előre haladást nála. Elvették azért a követ onnan, ahol a meghalt feküdt. Jézus pedig felemelte szemét az égre, és mondta. Tehát ő nem néz a földi dolgokra. Teljesen mindegy, hogy az negyednapos, meg hogy már szaga van, meg mindenféle dolog, amit az embereknek fontos, meg amit ők elképzelnek, ő fölnéz az égre. És mondta, atyám, hálát adok neked, hogy meghallgattál engem. Ami azt jelenti, hogy ő már kérte az atyát, ő meg is lett hallgatva, ő ezt tudja, és azt is tudja, következő vers, tudom is én, hogy te mindenkor meghallgatsz engem, tehát neki ez nem volt egy különös dolog, őt az atya mindig meghallgatta, csak a körülálló sokaságért mondtam, hogy elhiggyék, hogy te küldtél engem. Tehát ennek is célja van. Amit itt mond, és hogy ezt hangosan mondja, hogy az emberek is hallják, annak az a célja, hogy elhiggyék, hogy Isten küldte az Úr Jézust ebbe a világba, hogy ő a mesiás, ő az Isten fia. Ezt kell megtudniuk az embereknek, de ők állandóan csak a földi dolgokra néznek. És mikor ezeket mondta, fennszólval kiáltott, Lázár, jöjj ki! És kijött a meghalt, lábain és kezein kötelékekkel megkötözve, és az orcája kendővel volt leborítva. Mondta nekik Jézus, oldozzátok meg őt, és hagyjátok menni. És mindenek az eredménye a 45. vers, sokan hittek azért ő benne a zsidók közül, akik Máriához mentek, és látták, amiket cselekedett. Ha itt pontosan figyeljük a szöveget, akkor érdekes, hogy most már Márta nincs megnevezve. Most ezek a zsidók Máriához mentek. Itt már a hit útján vagyunk, és ezek látták, amiket az Úr Jézus cselekedett, és igazából az ótestamentumi írásokban is a feltámadás egy nagyon fontos rész. De látjuk azt, hogy az Úr Jézus akárhányszor valahol megjelenik, akkor mindig jönnek ő hozzá olyanok, akik nem hisznek a feltámadásban. Pedig vallásosak. És azt vallják, hogy Ábrahám az ő atyjuk, és hogy Mózes törvényét követik, és így tovább, de a feltámadásban nincs hitük. És ez mindig gond. Látjuk ezt Ézsónál is. Mikor a lencséért eladja az elsőszülötti jogát, akkor azt mondja, hogy minek nekem az első szülöttségi jog, mikor úgyis halni megyek. Ki nincs feltámadás. Feltámadás nélkül nincs hit, és nincs reménység se. És itt van egy nagy különbség a két asszony között, már ezt a nevük is bemutatja. A Mária héberül az Miriam, ugyanúgy, mint Mózesnek és Áronnak a nőtestvére, és igazából ez azt jelenti, hogy amit az elején beszéltünk, hogy a szomorúság, de szó szerint azt jelenti, hogy a keserű. Tehát aki keserűségbe él. De az ilyenekhez mindig nagyon közel van az Úr, az ige szerint. Ésáiás beszél erről, és sok más is.
talán Ésáiás legvilágosabban. És mi a jelentése a Márta névnek? Márta egy olyan asszonyról szól, aki egy férfival él együtt, házasság nélkül. Ami ebben az esetben azt jelenti, hogy Mária szövetségben van az Úr Jézussal, ezért egészen másképp is cselekszik, egészen más alapokon van a hite, mert neki közössége van az Úr Jézussal. Mártának nincs meg ez a szövetség. Szereti az Urat, hisz benne, de nincs vele szövetségben. És ezért a neve, tehát egy asszony, aki házasságkötés nélkül egy férfival él. Hát ez ma nagyon sok van, és látjuk, hogy mennyi a hitetlenség. Tehát a neve jelenti ezt? Tehát Márta jelenti ezt? A neve? Igen. Ez a név egy asszonyról szól, aki ugyan egy férfival él együtt, de házasságon kívül. És ez azt jelenti, hogy neki nincs igazán belsőséges közössége az Úrral. Ő nem egy vele. Tud róla, hisz benne, stb., de nincs meg az egység, mint a házasságban. És nekünk is azt mondja az ige, hogy ha mi az Úrral egyesülünk, akkor egy szellem vagyunk vele. És ez nincs meg Mártánál. És valószínűleg sok hívőnél ma sincs meg. De azért üdvözülne. Ezt én Istenre bízom. Azt látjuk, hogy Jézus szereti. És azt is, hogy vezeti és támogatja, hogy a hitre jusson, és az igazi fölismeréshez. De igazából a következő történetben már látjuk azt, hogy Márta megint csak mivel foglalkozik, a szolgálattal. És hány keresztény van ma így? Hogy a szolgálat. Szükség van rá, rendben van, de még nagyobb szükség van arra, hogy szövetségben legyek az Úr Jézussal, és vele legyek egységben. És ez nem jön azáltal, hogy én tudok róla, azáltal se, hogyha tudom, hogy föl fog támadni majd az utolsó napon, és így tovább. Ez mind jó, de ez nem elég. Itt nincs meg az az élő közösség. És nincs meg a szövetség is. Isten mindent a szövetségre épít. Ezért Ószövetség, Új Szövetség és az Örök Szövetség. Isten mindig az övéivel szövetséget köt, és ez egy nagyon-nagyon erős alap. Mert a szövetséget nem lehet fölbontani. Az ember azt sokszor felbontja, vagy áthágja, de Isten soha. És ez nekünk a biztos alapunk. Ez a biztos alap, főleg a hitre, de a reménységünkre is. Majd azt is látjuk itt mindjárt. Tehát itt azt mondja, hogy sokan hittek ezért. Ők megélték itt a föltámadást. És annyira, hogy mint zsidók tudták azt, hogy a 4. nap ilyen nem létezik. Ez nem normális dolog, ez nem földi dolog, ez valami egészen más. És ezért sokan hittek benne, de némelyek azok közül elmentek a farizeusokhoz, és elbeszélték nekik, amiket Jézus cselekedett. Ami azt jelenti, hogy ők megélték ezt mind, de mégis ők akkor érezték magukat csak biztonságban, hogyha az elöljárók és a vallásos vezetők ezt a dolgot úgy látták, hogy ez Istentől van. És ezért átmondtak ott nekik mindent. Itt megint hiányzik ez a belső összeköttetés Istennel, nincs szövetség, nincs élő hit, nincs közösség Istennel, és ezért valaki kell, hogy valami biztonságot adjon nekik, és egybe gyűjtötték azért a papi fejedelmek és a farizeusok a főtanácsot, és mondták, mit cselekedjünk, mert ez az ember sok csodát művel. Szóval gondba voltak, mert Jézus olyan dolgokat tett, amit más ember nem tudott megtenni. Illetve sok minden, amit ő cselekszik, az megtalálható az Ótestamentumban, a próféták által, vagy Mózes által, ők is tettek ilyen dolgokat. Nem ilyen mennyiségben, és nem ilyen erővel, de legtöbb dolgot ott meg tudjuk találni. Egészen a halottak föltámasztásáig, látjuk főleg Elizeusnál, de mások is megélték ezt. Viszont ezek a vallásos vezetők bár ezt látják, és nem tudják igazából, hogy mit tegyenek, ezért a kérdés, mit cselekedjünk. A probléma az, hogy ha ekképpen hagyjuk őt, mindenki hinni fog ő benne, és eljönnek majd a rómaiak, és elveszik tőlünk mind a helyet, mind a népet. Ez egy érdekes kijelentés. Isten szövetsége Ábrahámmal a népre vonatkozik, és a helyre, tehát Izrael földjére. És ezt tudják ezek.
Az új szövetség az a néppel foglalkozik, de az Ábrahámmal kötött örökszövetség az a néppel is foglalkozik, és az országgal is. Ezt itt halljuk most itt a zsidó vezetőktől, erre a kereszténység szinte egyáltalán nem figyel. Mi azon munkálkodunk csak, hogy a lelkek mentése. Ez kell, ez rendben van, ez egy nagyon fontos dolog, de nem szabad elfelejtenünk, hogy ott van a háttérben Isten országa is, és neki az is fontos. És ezért van két áldozat. Az Úr Jézus áldozata az a bűnért való áldozat, tehát az a néppel foglalkozik, velünk, mint emberekkel foglalkozik. Viszont az Isten országa miatt Izrael országának is meg kell tisztulnia. És erre Jézus nem áldozat. Mert azt mondja az írás már Mózesnál, hogy ha tisztántalanná válik a föld, azért nincs engesztelő áldozat, csak a tettesek vére. Ezért a holokauszt, ezért ez a megtisztítás útja a földre nézve, és ezért kapta vissza Izrael a holokauszt után az országot. Tehát itt a zsidó vezetőknek az a gondjuk, hogy attól félnek, hogy úgy az országot, mint a népet elvesztik. És aztán jön még egy érdekes dolog itt, mert azt mondja az írás, hogy egy pedig közülük Kajafás, aki főpap volt abban az esztendőben, mondta nekik. Tehát a többi vezetőknek. Ő volt a főpap, bár az evangéliumokból látjuk azt, hogy igazából két főpap volt, aminek nem lett volna szabad lenni, mert mindig csak egy van, Isten parancsa szerint, de ebben az időben kettő volt. Megosztották, testvériesen. De minden esetre ez a főpap azt mondja, hogy ti semmit sem tudtok. Ez egy érdekes kijelentés. Itt mindenki azt gondolja, ő is, meg a többi vezetők is, hogy ők a nagy tudósok, ők mindent tudnak, és itt most azt mondja a főpap, hogy ti semmit sem tudtok. Mindjárt látjuk, hogy miért fontos ez. Meg sem gondoljátok. Tehát még csak észre se veszik, hogy miről van szó. Nem csak, hogy nem tudják, még csak észre se veszik, hogy jobb nekünk, hogy egy ember halljon meg a népért, és az egész nép el ne vesszen. Figyeljétek meg, hogy ő itt mindig csak a népről beszél, és egy emberről, és ez Jézus. És az érdekes dolog az, hogy ezt pedig nem magától mondta. Ezt nem ez a főpap eszelte ki, ez nem az, amit ő egyáltalán mondani tudott volna, hanem mivel, hogy abban az esztendőben főpap volt, jövendőt mondott, hogy Jézus meg fog halni a népért. Tehát látjuk, hogy Jézus halála mindig a népért van. Az emberekről van szó, nem az országról. Soha nincs az országról szó, ha az ő áldozatáról beszél az ige. Tehát ez a főpap, ő se volt rendben Isten előtt, a többiek se, de neki volt egy Istentől való hivatala, a főpapság. És ezzel járt az, hogy a Szent Szellem szólhatott általa, és ezért azt mondja, hogy jövendőt mondott, igazából profétált. És ez azt jelenti, hogy nem a főpap beszélt, hanem a Szent Szellem. Tehát amit ott előtte olvastunk, hogy ti semmit sem tudtok, ezt a Szent Szellem mondja. Ti nem tudtok semmit, még csak meg se gondoljátok. És a korintusiakhoz írt levélben azt olvassuk, hogy Isten olyan dolgokat jelent ki nekünk, ami semmi ember szívébe vagy gondolatában nem is ötlött föl, és ezt azoknak adja, akik őt szeretik. És itt olyan emberekről van szó, akik Isten nem szeretik, még ha azt gondolják is, hogy szeretik, és azt mondja, hogy ti semmit sem tudtok. Ezt mondja a Szent Szellem a zsidóság vezetőségének. És meg se gondoljátok, hogy itt most arról van szó, hogy egy ember meghal a népért, és ezáltal az egész nép nem veszik el. Ama naptól azért azon tanakodtak, hogy őt megöljék. Itt szól hozzájuk a Szent Szellem, és ők azon tanakodnak, hogy öljék meg Jézus. Ezért mondja az úgynevezett István vértanú apostolok cselekedetei 7. részében, hogy ti mindig ellenálltok a Szent Szellemnek. Itt pontosan ez történik. Ahelyett, hogy hallgatnának arra, amit a Szent Szellem mond, se a főpap nem hallgat rá, se a többiek nem. De a Szent Szellem a főpap által nyilvánítja ezt ki.
ő által beszél. Jézus azért nem járt többé nyilvánosan a zsidók között, hanem elment onnan a vidékre, a pusztához közel egy Efraim nevű városba, és ott tartózkodott az ő tanítványaival. Közel volt pedig a zsidók páskája, nem húsvétja, nincs ilyen. Isten tervében nincs ilyen, hogy húsvét. Páska. És Jézus Isten páska báránya. Tehát sokan felmentek Jeruzsálembe a vidékről, a páska előtt, hogy megtisztuljanak. Tehát ez egy fontos dolog volt a zsidók számára, hogy mielőtt a páska elkezdődött, ők megtisztuljanak mindentől, ami tisztátalanság, és úgy vehessenek részt a páska ünnepén, és keresték azért Jézust, és szóltak egymással a templomban állva, mit gondoltak, hogy nem jönne fel az ünnepre. A papi fejedelmek pedig és a farizeusok is parancsolatot adtak, hogy ha valaki megtudja, hogy hol van, jelentse meg, hogy őt megfogják. Amit itt látunk, az egyszerűen az a tény, hogy itt az Úr Jézus valakit föltámasztott a halálból, és ennek az a következménye, hogy keresik őt megölni, eltenni lábalól, szó szerint. És ez azt jelenti, hogy ha mi részt vettünk, vagy részt veszünk, vagy részt fogunk venni a feltámadásban, akkor nekünk azzal kell számolnunk, hogy üldöztetésünk lesz. Mert a feltámadásban rejlik a hit ereje. A feltámadás nélkül a hitnek semmi értelme nincs, és semmi ereje nincs. Viszont ez az erő egyértelműen nem embertől jön, hanem Istentől egyedül. És ezt akkor élhetjük meg az életünkben, meg bizonyos mértékig, hogyha hívők vagyunk igazából, akkor ezt már meg kellett élnünk, ami azt jelenti, hogy az Úr Jézussal meg kellett halnunk, és ez főleg a bemerítkezésnél nagyon fontos dolog, hogy az ember az meghal, eltemettedik, és föltámad egy új életre. Ha valakinek ez nincs meg, akkor igazából állandóan gondja van, és állandóan nehézségei, vagy nagyon nagy nehézségei vannak az Úr igéje szerint élni. Nincs ereje rá. Én ezt nagyon világosan megéltem a bemerítkezésnél, és utána, mert én igazából nem gyülekezetbe lettem hívva, hanem egyszerűen a Biblia olvasása által, és amit az Úr úgy több alkalommal elvégzett bennem, meg azok az élmények, amiket adott, azok vezettek végül is a hitre, de a gyülekezetben sok mindent megtanultam, amiről abszolút semmit nem tudtam, vagy nem értettem, lehet, hogy olvastam, de nem tudtam vele mit kezdeni, és mikor megértettem, hogy mi a lényege a bemerítkezésnek, akkor rögtön azon a napon be is merítkeztem, és akkor volt egy nagyon világos tudatom, és láttam azt, hogy itt most valami olyan történt az életemben, hogy eddig szerettem volna már amennyire ismertem Isten igéjét, én szerettem volna már úgy élni, de nem igazán tudtam. Olyan volt, mintha valami mindig visszahúzott volna. És a bemerítkezés után ez fölhagyott. Attól kezdve ez olyan volt, mintha azt levágták volna, kiirtották volna az életemből. A bemerítkezés után azt vettem észre, hogy most már tudom tenni Isten akaratát. Akkor már volt erőm rá. És ez olyan dolgokban is jelentkezett, hogy bizonyos dolgokkal már fölhagytam, legalábbis nem vittem véghez, lehet, hogy még mindig bennem volt az a vágy, vagy még mindig kerestem, de már nem tettem. Más dolgokat tovább is tettem, és amit észrevettem azt, hogy miután bemerítkeztem, minden megváltozott. Az azt jelenti, hogy például nem abba hagytam, én el is felejtettem, hogy mi az, hogy dohányzás. Azelőtt még a cigarettámat csodoltam, és pöfékeltem, és úgy beszélgettem Istennel. Ez volt az ima, összejövetel. Általában a ház előtt, ahol laktam. De ezután már nem is gondoltam rá. Nem volt. Én nem harcoltam ellene, én nem próbáltam leszokni, vagy bármi, megszűnt. Vége. És ezt úgy szoktam mondani, hogy ez azért van, mert Jézus beköltözött, most már élek nem én, hanem ő él én bennem, és ő nem dohányzik. És így nekem sincs rá szükségem, és idővel nem csak, hogy nem tettem, meg hogy abba hagytam, hanem egyre jobban elkezdtem utálni az egészet. Tehát semmi keftelésem nincs erre nézve tovább. Mai napig sincs. Ez most már több mint 40 éve. És én bízom Istenben, hogy nem is lesz. Mert minek? Semmi értelme az egésznek.
és hogyha a feltámadás erejében élünk, és ez a hitélet, akkor nem maradhat el az üldöztetés. És én ezt láttam úgy is, hogy például amikor a kórházban dolgoztam, és néha az Úr nagy erővel munkálkodott, és emberek meggyógyultak, vagy más dolgok történtek, amiket se én, se más nem tud tenni, és észrevettem azt, hogy mint például egyszer egy ilyen alkalom után autóval jöttem ide haza, és az út közben rögtön volt egy olyan érzésem, hogy na, otthon nem vár engem semmi jó. Itt most veszekedés lesz. És tényleg így lett. És az azért volt, mert valamit véghez tudtam vinni a feltámadás erejében. A családon belül kezdődött a veszekedés, mert a sátán felhasználta azt, ami legközelebb van hozzám. Meg akart állítani. Csak engem ezzel nem lehet megállítani. Én elköteleztem magam az Úrnál, és az Úr igéjéhez köteleztem el magam, és én ebből nem engedek. De észrevettem azt, mint ti is mondtátok az elején, hogy kaptatok álmokat, és ennek a lényege az volt, hogy viszályt keltsen köztetek. Ilyen dolgokat éltem én is meg, és még ha imádkoztam is emiatt, általában mégis megtörtént. De azáltal, hogy ezt megértettem, én erre egy bizonyos fokig föl voltam készülve, illetve nem vettem komolyan. Én tudtam, hogy miért van, tudtam, hogy honnan származik a dolog, és ez mind a feltámadás miatt van. És láttuk azt már a reménység tanulmányozásánál, hogy az apostolokat is, mint ahogy Pál apostol mondja, őt is azért üldözték, az volt az ok, hogy azt mondja, hogy Izrael reménysége miatt, ami egyenlő a feltámadással. Látjuk ott két különböző íráshelyből az apostolok cselekedeteinél, hogy emiatt üldözték. És érdekes az, hogy például az iszlám területeken vannak, akik nagyon fanatikusak, tehát lehetséges az, hogy csak azt mondod, hogy te keresztény vagy, és akkor már le akarják vágni a fejedet, vagy le is vágják. Sok testvérünknek már levágták, fiatal lányoknak is, 10 évesek nem voltak hajlandók lemondani Jézusban lévő hitükről, és ezért lefejezték őket. Az ilyen területeken, mint Indonézia és Pakisztán, ez sokszor megtörtént. Tehát van egy nagy üldöztetés, és ez a legtöbb iszlám területen nem akkor kezdődik el ez az üldöztetés, hogyha te azt mondod, hogy te hiszel Jézusban, hanem akkor kezdődik el, mikor bemerítkezel. Attól kezdve nagyon komoly üldöztetésbe lehet részed az ilyen helyeken. És ez azt jelenti, hogy ami igazából a támadás célja, az a feltámadás. Ez az, amit a sátán el akar tüntetni. És látjuk azt, hogy Pál apostol még azt is mondja Timóteusnak, hogy emlékezzen meg Jézus Krisztusról, aki föltámadott a halálból. Timóteus már régen hívő volt, az efézusi gyülekezet elöljárója, és egy ilyennek azt kell mondani, hogy emlékezzék meg Jézus Krisztusról, mint föltámadottról a halálból. Ami azt jelenti, hogy senkinek nincs biztonsága olyan téren, hogy ezt nem veszíti el szem elől, vagy nem felejti el, mert az Úrban van nagyon sok munka, és a sátán azon munkálkodik, hogy ezt elfelejtsük, hogy ezt elveszítsük a szemünk elől. És lehet, hogy ez is egy oka annak, hogy bizonyos gyülekezetek összeomlanak. Vagy a vezető nem bírja az egész munkát, mert erről megfeledkezett. Nekem volt egy találkozásom egy olyan testvérrel, akinek nagyon sok és nagyon nagy szolgálata volt, ha jól tudom, még valamennyi van most is, de abban az időben megválasztották 300 gyülekezet felügyelőjének, és világszerte prédikált, a legnagyobb gyülekezetekben is, a legnagyobb ismert gyülekezetekben is. Rádiószolgálata volt, bibliaiskolája, és nem tudom még mi minden. Nagyon nagy szolgálat, és hallott arról, hogy mi történt ott a környéken, mikor ott voltam, és akart velem beszélni, úgyhogy eljött, és olyat mondott, amit senki nem várt volna el. Azt mondta, hogy minden a szolgálat után, amit már nem tudom 20 éve, vagy körülbelül ilyen idő alatt már végzett, azt mondta, hogy én megfáradtam, és kiábrándultam. És mikor ezt így mondtak, akkor én rögtön tudtam válaszolni, és mondtam neki, hogy testvér, te elfelejtettél valamit. Mert pontosan ez van megírva a zsidókhoz írt levélben.
És ott meg van írva az, hogy hogyan tudjuk ezt kiköszöbölni, vagy hogyan tudjuk ezt elhárítani már előre. Mert pontosan erről beszél a zsidókhoz írt levél. Hogy valamit tennünk kell, hogy ne fáradjunk meg, és ne ábránduljunk ki. És ez úgy hangzik, hogy nézzetek föl Jézus Krisztusra, a hitünk kezdőjére és bevégzőjére. A gond az, hogy itt a legtöbb prédikátor megáll. Mert a következő kijelentés még ugyanez a mondat, mert csak vesző választja el, ami úgy hangzik, hogy aki elszenvedte a keresztet. És sokan hallják, hogy nézzünk fel Jézusra, de hova? A keresztre. Az a központ. Ott kell látnunk Jézust. Ott ismerhetjük fel Isten szeretetét, ott értjük meg az áldozatot, minden a kereszt körül történik, ezért a keresztről való beszéd annyira fontos az apostolok számára. Ha valaki ezt nem teszi, akkor valamikor, akármilyen nagy a szolgálata, pontosan oda jut, mint ez a testvér, aki azt mondta, hogy megfáradtam, és kiábrándultam. A zsidók az írt levél 12. részét, az első 3 verset valaki föl tudja olvasni? Annak okáért mi is, akiket a bizonyságnak így nagy fellegeves körül, életében minden akadály és könnyékező bűn, kitartással fussuk meg az előttünk lévő küzdőtért. Nézvén a hitnek fejedelmére és bevégzőjére Jézusra, aki az előtte lévő öröm helyett megvetve a gyalázatot, keresztet szenvedett, és az Isten királyi székének jobbjára ül. Gondoljátok meg azért, hogy ő így ellene való támadást szenvedett el a bűnösöktől, hogy el ne csüggedjetek lelkeitekben elalélvény. Ez a 2 szó. Csüggedni és elalélvény. Ez ugyanaz, mint amit ő mondott, csak más szavakkal. Igazából ő pontosan úgy mondta, hogy a német fordításban van, úgyhogy teljesen tökéletesen tudtam neki az írásból válaszolni. A magyar is ugyanezt jelenti, csak más kifejezéseket használ. Egy kicsit más, de ugyanarról van szó. Elfáradt és kiábrándult. Ez volt a 2 dolog, amiről beszélt. És itt látjuk azt, hogy először is nagyon sok tanú van, másodszor pedig az egyetlen út ezt elkerülni az, hogy az Úr Jézusra nézünk, aki itt úgy van, hogy a fejedelme, tehát ő kezdi el a hitünket, és ő fejezi be, és aki bár örömmel élhette volna az életét, keresztet szenvedett. Tehát ez az útja annak, hogy ezt elkerüljük, és most még a 4. vers az nagyon fontos, hogy még jobban megértsük, hogy mire van szükségünk. Olvasd föl, légy szíves, azt még. Mert még végig nem állottatok ellen, tusakodván a bűn ellen. A németben azt mondja, hogy még nem álltatok ellen vérig. Ez a 1685-ös Biblia is azt mondja. Olvasd föl azt, légy szíves. Mert még szintén a vérig nem tusakodtatok a bűn ellen tusakodván. Igen. Az 5. versben pedig már arról beszél, hogy bár még ilyen harcban nem volt részünk, már elfelejtettük azt, amire gondolnunk kellene, és amire figyelnünk kellene. Hát én azt tudom ajánlani, hogy ezt a fejezetet jól tanulmányozzátok, hogy ne felejtsétek el ezeket a dolgokat, mert éppen a mai időben, ahol egyre nehezebb a helyzetünk, mint hívőknek, éppen ilyen dolgokra van szükségünk. Ez az, amin keresztül az Úr erősít minket, ez az, ami által jól megalapoz, hogy ne ingadozzunk, hanem meg tudjunk állni, és el tudjuk végezni mindazt, amit az Úr ránk bíz. És nekem mindig nagyon fontos azt látni, hogy nem lehet olyan közösségünk az Úr Jézussal, mint Mártának volt, nekünk törekedni kell olyannak lenni, mint Mária. Ehhez szövetségbe kell lenni az Úrral, közösségben kell lenni, azt a közösséget ápolni kell, amit a Biblia az elején, mint Henochnál vagy Noánál úgy fejez ki, hogy ezek az emberek Istennel jártak.
Ha ma azt mondom, hogy én járok egy lánnyal, vagy egy lány azt mondja, hogy én járok egy fiúval, akkor mindenki tudja, az egy erős kötelék, még a bűnös is. Nem mindig az, de általában sajnos ma már az, de ha valaki jár valakivel, akkor az egy intim közösség. És Henok úgy járt az Úrral, hogy nem is látta a halált. És az Úr Jézus nekünk pontosan ezt mondja. Aki ő benne hisz, az nem fogja a halált látni.